8 éves kormányzása alatt másodjára lép televízión kamerái elé Bingisztán miniszterelnöke. Este 7-től élőben láthatják, ahogy reagál az őt ért korrupciós vádakra, beszél az ország problémáiról, és saját elmondása szerint megoldást kínál Bingisztán látszólag kilátástalan gazdasági helyzetére. Tehát este 7-kor jövünk élőben az ország vezetőjével. Azt hiszi, hogy ez az országon én járok hozzá az adóshoz. Mit hozhatok az uraknak? Egy vizet. Legyen kedves. Erre mondja nekem. Megnézem, hogy mit tud. Mit tud a menyecske. Fiam, ezt meg kell tenned a hazánkért. Ha ebből az igazság szélunkból csak egy pár cseppet belecsepegtetsz az italába, bevon minden disznóságot, amit elkövetett 8 év alatt, és képtelen lesz hazudni. Kezdjünk! Isten áldja Bingisztánt! Miből vagy? Küldött a számot. Jól érsem. Gyere be. Na. Pénzecske. Jöjj ide. Pénzecske. Pénz, most jöjj ide. Lassan már 8 éve én vagyok az ország fasza. Csak annyit kellett kiabálni, annól jött az a kisle és nem is féltem. És csak egyik szemem lőtték ki a tüntetése. Egyre nagyobbak lettünk, mint egy gyülekezet. Csak szidnom kellett a melegeket. Rögtünk a barmokon, hogy ebből van pénz. Csak ígérgetni kell, madzag meg bénz. Aztán egyértelmű volt, hogy kell egy program. És a gyerekkori cimborákkal jól megmondtam. A táborban a nagy része köztörvényes. Ha meg utcára kell menni, akkor ütőképes. Egy régi haver előkerült, bekopogott. Pénzszagot érzett, régen olajozott. Tisztára mostuk vele minden stimmel. Később ezért csináltam belőle pénzügyminisztert. Egy kicsit csurran, cseppel innen-onnan jéghidegben. Ködmelegben egybe fogva, mert mindent túlélek. Ám vannak írva a törvények. Csurran, cseppen, a székből pénz kell, hogy essen. Mert mindent túlélek. A gazdi jó barátja a készpénznek. Hopp, 1-2 milliárd ezt tettem. Már megértem, ma is ezért felkelne. Az első 20-nál még reszkedtem, de a többinél már nem stresszeltem. Úgy húz ez a kocsi, ez a te pénzed, nyugi, mindig megtalálom a luxust. Bocsi, vettem órát, táskát, őserdő, meg egy jó mély torkú titkárnő. Szóval csak túl kellett élni a választást, megint kitalálni valami jobb bemondást. Kellett valami, ami több féljenek, valami bonyolult, amit úgysem értenek. A zsidókra vigyázzunk, mert sokan vannak, és a jó oldalán állnak a pénzes csapnak. A romákat meg basztatni felesleges. Ők jól jönnek, ha jön a cél egyenes. Közbeszerzés kiszervezve, huligánok pipa, haverok a verjainak amnestia. És ha 1-2 firkásznak zsebből fizet, fasok lelkes fasz utána mindent kitesz. Ja. Egy kicsit csurran, cseppel innen-onnan jéghidegben. Ködmelegben egybe fogva, mert mindent túlélek. Ám vannak írva a törvények. Csurran, cseppen, a székből pénz kell, hogy essen. Mert mindent túlélek. A gazdi jó barátja a készpénznek. Óta menjen, óta isteni gangsta. Kell megteszi, kell elveszi, nem alhatja. Látja, hogy veszi a bőre, hófehér harcol elvekért. Női férfiak hazáért, istenért, minden gyermekért már. Egy kicsit csurran, cseppel innen-onnan jéghidegben. Ködmelegben egybe fogva, mert mindent túlélek. Ám vannak írva a törvények. Csurran, cseppen, a székből pénz kell, hogy essen. Mert mindent túlélek. A gazdi jó barátja a készpénznek. De figyelj, mucikám, tudod, hogy miért csináltuk ezt az egészet? Hogy miért volt ez a kibaszott nagy felhajtás? Hát mi másé, mi? Pénz, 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 pénzecske. Jöjj ide. Pénz, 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 pénzecske. Jöjj
szeretem a pénzt. Bazd. Pénzecske. Jöjj ide. Pénzecske. Pénz, most jöjj ide. Lassan már 8 éve én vagyok az ország fasza. Csak annyit kellett kiabálni, annól jött az a kisle és nem is féltem. És csak egyik szemem lőtt